Kis Norbert Ádám riportja a kiábrándultakról, a másként gondolkodókról és azokról, akik a választást technózenével ünnepelték. Két hangfal, egy öreg kocsi és monoton technózene. 7 órakor így vezették a tömeget a parlament és a képviselői irodaház közé. Még a duda is a ritmust adta a technomobilban. A mai magyarországi helyzet az annyira rossz, hogy egyetlen egy dolog javíthat rajta, és az a szintiszta techno. Amíg a parlament környékén a techno az út. A rendezvény fő célja az volt, hogy a választások napján adjunk a fiataloknak egy kollektív programot, és ne otthon üljenek a tévé előtt és anyázzák adott esetben a választások eredményét, hanem el tudjanak jönni valahova szórakozni. Illetve az is nagyon fontos, hogy ne pártrendezvényeken éljék át ezt a mai napi nagyon fontos eseményt. A Még több technót a parlamentbe című rendezvényről sem akarták kizárni a politikát. A zene segítségével olyan fiatalokat akartak összehozni, akik egy-egy pártrendezvénnyel soha nem találkoztak volna. Miért kell techno a parlamentbe? Hát mert nincs. Oldódjon a feszültség. Hát most már azért, hogyha belegondoltok, három hónapja, fél éve kapjuk, hogy ki kire szavazzon. Az, hogy a rendőri kísérlettel jövünk a vértanúk teréről ide, a techno szellemét dicsőítve, az a demokráciát dicséri. Én egy ember vagyok, és Magyarországon 10 millióan laknak, abból nem tudom hány millióan választóképesek, és egy ember szavazata nem tudom mennyit ért. Igazából. Mindenképpen. Hát igen, számít. Mert 10 millió olyan egy van, tehát ha mindenki ezt mondja, akkor senki nem megy el. Kicsit több mint 8.034.000 választásra jogosult ember 64%-a döntött úgy, hogy vasárnap elmegy szavazni. Körülbelül 1%-uk 54.000 ember adott le. Techno az élet, leginkább. Olyan, mintha kaptatok volna egy prospektust, hogy mindenki ugyanezt a szöveget mondja, hogy a techno kell a parlamentbe. Ez azért hogy kaptatok? Ja, hát gyakorlatilag... A techno az egyik legkomolyabb dolog a világon, és azzal, aki viccel, ez egy nonsens dolog, ez egy teljesen abszurd dolog lenne ezzel viccelni. Aha, értem. Köszönöm szépen. Én köszönöm. Akkor szervusz.